Na, indulok lefele. Veszem közben az útat. Megnézzük, hogy milyen minőségben van. Kiköptem a belenek mire fölmásztam ide. Megnézzük, hogy milyen filmet csinálunk. Itt a hegy oldalon. Kicsit vizes lettem térdig, de majd megszárad, mire legközelebb ide jövök. Bár adja a Jóisten, hogy minél hamarabb legyen. Itt legalább otthon van az ember. És gyönyörű a levegő, meg a táj. Tiszta. És nem izziálok. Na, akkor ezt most lekapcsolom.